In Hungary, in 1956, a revolution broke out against the Soviet-supported communist regime. Hungary's own Prime Minister called in the Soviet forces to quash the revolution. His name is Péter Hegedüs. He is my grandfather. That's me in Hungary when I was 3. And here are my 2 sisters, Barka and Dorka. We grew up in Hungary. My parents divorced when I was 6. We stayed with Mum. Dad moved back with grandfather, so we got to see them every second weekend. In 1991, Mum brought us to Australia. I think we are happy living in Australia. We have an old Toyota, a dog and a cat, and a really nice housing commission house. I don't say that I left the country with you because of the Hegedüs family, but it's sure a part of it. Because I was always praying and thinking that I don't want you to grow up like a Hegedüs children. Back in Hungary, when I was in grade 6, one afternoon I was catching the tram home with my teacher, and we started talking, and somehow it came up that she asked me if András Hegedüs, the ex-Prime Minister of Hungary, who called in the Russian troops, was he my grandfather? And I got very excited, and I said, yes, he was. And all of a sudden, everybody in the tram just looked at me, and I thought, oh my God, have I said something wrong? My grandfather is 76 now, and the Hungarian Revolution happened over 40 years ago. Many Hungarians still hold him responsible for calling in the Soviet army. I'm going back to Hungary to see him while he's still alive. He's my grandfather, and I just want to know the truth about him. Violet Cabrero was 16 when she fought in the Hungarian Revolution against my grandfather's government. She doesn't know that I'm the grandson of ex-Prime Minister András Hegedüs. Violet gave me this video. It's about the revolution. She recognized herself in one of the shots. During the fighting, her fiancé was killed by the Soviets and died in her arms. 20 years later, in 1973, here in Australia, she was shot in the shoulder by a Hungarian spy because she refused to give out the secret list of freedom fighters. I feel a bit nervous about telling her who I am. She is one of the many thousands of Hungarians who migrated to Australia after the revolution was put down. Az ő neve Hegedüs András. Nem tudom, ismerik-e? Könnyen lehetséges, ha régi képet lát az ember. Ő volt a miniszterelnök. Ja, az a aki a miniszterelnök? Igen. Az? Hát akkor persze. Én megmondhatom őszintén. Nagyon szívesen pisztolyt fognák rá, belelőnnék, és utána leülném az életfogytiglant. Azt szeretném, ha a saját nagyapja ott lett volna, és csak szemtanúja lett volna annak, amit tettek ott velünk. És akkor megértené, hogy miért lőnnék mai napig belé. I felt this anger coming, like I am my grandfather. Maybe she saw my grandfather in me. When we were kids, we used to listen to grandfather telling us stories about his life. At night, my grandfather always had the oil lamp on to read the Bible. So the Bible grew to my heart in my childhood, especially the Old Testament. That's probably it.
After the interview with Violet, I felt I needed to know more about my grandfather. I just found this article about my grandfather. It's pretty disturbing. It says that he intentionally called in the Soviet troops. It also says that he was responsible for ordering the shooting of peaceful demonstrators. So what do you think of this? On the government's orders, the students were being murdered. I can't think of him like that. He always was just my grandfather, you know. I always knew he had this dark political side, but I just kept it separate. The point is that these people died and these people were murdered, you know, and I don't know, I just like, and maybe my grandfather was behind all this. I can't think of him like that. My father died and I was not even 7. And after 2 years, my grandfather died as well. So at the age of 12, I practically became the head of the family. Our cattle were dying. We were in constant debt, owing money to everyone. It was terrible. During the interview, I asked Violet what she would say to my grandfather if she could meet him. The question upset her. She wanted me to record her reply. Hegedűs úr, kérem, nem bocsánatot akarok kérni, hanem egy magyarázatot adni valamire. Az unokája Péter feltett egy kérdést, és őszinte legyek, az úgy ért engem, mint amikor a Titanic megütötte a jéghegyet. Megmondom, hogy miért. My camera operator is filmmaker Ivan Gál. Ivan was 18 when he actually fought in the revolution against my grandfather's government. When the revolution was put down, Ivan, like Violet, was one of the hundreds of thousands of people who fled the country. I hadn't seen my dad and my half-brother Marci for years. He was only a baby the last time I saw him. De kis elszakadt kölyköm. Visszajöttem. Még? Hát micsoda dolog ez? Nem is voltam fenn. In a funny way, I felt I needed my father's permission to question my grandfather. Mit szólsz ahhoz, hogy csinálom ezt a filmet? Hát ez jó kérdés. Mit szólok hozzá? Azt gondolom, hogy nagyon nehéz egy ilyen filmet megcsinálni, és nagyon nehéz úgy megcsinálni, hogy azonosulj is a hőseiddel végül is, és ugyanakkor legyél kritikus is velük szemben. Én is így érzek. Nem akarom az öregapát megbántani, sokkal fontosabb nekem a családom, mint ez a film mondjuk. Hát akkor viszont egy elég lehetetlen helyzetben vagy. I don't want him to get angry with me. That's the last thing I want. I'd rather stuff up this documentary than make him angry. Or maybe not.
Now my grandchild is making film about me, about my life. People come from all over the world to see my grandfather because he's the last remaining leader of that time. His writings, from after he retired from politics, are well known in many languages. Most of the students in high school were wealthy, and they came from the gentry families. And I was almost like a typical peasant. Very bad clothes, no money, so I was bullied. They hurt me. That made me hate the rich people. Nem, mert arra akarunk menni, csak oda akarunk ülni. Olyan? Messze van? Nagyon messze van. Hát ez nem is már felé ott vagyunk, mert elég sokat mentünk már. Már felúton vagyunk. Gondoltad volna valamikor, hogy a szobrok itt lesznek? Hát nem. Nem. Nem láttam előre, hogy mi lesz tulajdonképpen. És milyen érzés ezeket itt látni most? Lényegében jó érzés. Jobb, mint ott ahol voltak. Ott látni. És uralkodtak a történelmen, uralkodtak a országon. Ivánnak az egészségére. Meg a miénkre. Az öreg anyának ezt nem mondjuk meg, jó? Jó? Oké. Hozzászoktál. It feels really good that it's only been a few days and we are already getting on so well. Hogy? Nem, majd elbőrigyál. Vigyál abban már. Marci is 9 now. When we left Hungary, he was only 1. It's a shame that we don't really know each other. I don't think he knows what's going on between me and grandfather. When he grows up, I wonder how he's going to see this whole thing. Will this film make a difference to him? My uncles and auntie didn't really want to talk about their feelings regarding my grandfather's past. Instead, they were just happy to be together again as a family. Sitting with them here, it's just hard to imagine that my grandparents lived through the horrors of World War II. My grandmother survived the Nazi concentration camp, and my grandfather was almost executed because he fought against the Nazi occupation of Hungary. So in World War II, I read a lot of Marxist books and other communist books. This communist culture made me communist and gave me a strong ideology. I was against Nazism. I participated in the illegal communist movement. I saw of Stalin as a great leader who will save us from the occupying Germans and give back Hungary's independence. At the end of World War II, Soviet troops liberated Hungary from Nazi German rule. However, the Soviet liberation turned into a long-lasting occupation. It transformed the country
into a Soviet-like communist dictatorship. Hungary had a Soviet-imposed government, which was manipulated by Soviet leadership from Moscow. Tehát akkor, amikor bejöttek a szovjetek, hogy reagáltál rájuk? Az ország lakosságának nagyobb része számára nem felszabadítók voltak, hanem megszállók. De az én számomra felszabadítók voltak. Although the Soviet Union ended Nazi rule of Hungary, many Hungarians regarded the liberation as a negative experience. In the process of fighting, Soviet soldiers often committed atrocities against the civilian population. My family was not an exception. És neked voltak rossz tapasztalataid a szovjet katonákkal? Nem. Volt, hogy elvették az órámat, de... A családban nem volt? Családban volt. Hugomat meg akarták erőszakolni, anyám védte, és belelőttek géppisztollyal a lábába. When people remember the communist dictatorship of the 50s, they mention two people. First Secretary General Mátyás Rákosi and second in charge Ernő Gerő. These two men were chosen by Stalin himself to maintain the Soviet control of Hungary. It was Rákosi and Gerő who later raised my grandfather to power. They favored him from the very beginning. Múltam, és legfiatalabb képviselő voltam, és így a ideiglenes nemzetgyűlésnek egyben a jegyzője is lettem. Egyszer jött egy telefon, hogy Gerő hív. Tehát már akkor hatalmat kaptál. Tudtam, hogy valami szerep vár rám. És hogy gondoltál a jövődre a kommunista párton belül? Ekkor már arra gondoltam, hogy valószínű funkcionáros lesz belőlem. Tehát már az az álom, ami a börtönben még volt bennem, hogy egy könyvkereskedésben megyek könyveladónak, elmúlt. Emlékszem, egyszer a Gellért-hegyen sétáltunk. És körülnéztünk, lenéztünk, és azt mondjuk, képzeld el, ha most már minden állami lesz, hogy akkor az milyen óriási előremenettel ennek a népnek, mert mindenki önzetlenül fog dolgozni, nem lesz kizsákmányolás. Akkor nem láttuk, hogy tulajdonképpen az államosítás egy államkapitalizmusba, egy diktatúrába megy át. Egy hálós, csak tánc, két hálós, öt hálós, egy hálós. The feared Hungarian state police was the AVH, often referred to as AVO. AVO was the protector of the party and used terror to control the country. Its role, like that of the KGB's, was to demonstrate the party's absolute control. Under the state police, anyone opposing the regime in any way was either imprisoned or executed. Even party members feared the AVO. Even my grandfather before he came into power. Nagyon féltettem a családot. Tehát, hogyha ennyire féltetted a családot, akkor miért nem szálltál csak ki? Mert a család akkor megsínli. Akkor a családot internálják. Egy pártfunkcionárisnak nem lett volna élete? Nem lett volna, semmilyen nem lett volna. Mert tulajdonképpen a pártfunkcionárius élete az teljesen kötődött a funkcióhoz.
Tehát nekem mondjuk egyszerű szekrények voltak, ilyen ruhás szekrények, abban is benne volt írva, hogy a MDP tulajdona. Tehát, hogyha te elvesztetted volna a pozíciódat, akkor nekem nincs semmim. Akkor nincs semmim. Minden a pozíciótól függött, és ezért tulajdonképpen a félelem, a pozíció elvesztésétől nagy félelem volt, függetlenül attól, hogy ez nem csak egzisztenciális félelmet, hanem életet is jelentette. Tehát akkor már az erkölcs az nem volt annyira fontos, mint az egzisztencia? Hogy próbált az ember persze azért mondjuk megmaradni egy bizonyos erkölcsi alapon. Számomra a legfontosabb, hogy ne ártsak embereknek. Ivan and I went walking around Budapest. For Ivan, who left the country over 40 years ago, it brought back a lot of memories. We went to see the Corvin Close, the place where Violet Cabrero fought in the revolution. Oh, here it is. Yeah. It was an absolute catharsis for me to see that the man who was responsible for me leaving this country is actually sleeping above me. I mean, 42 years ago I left because he called in the Soviets and I didn't want to have anything to do with the Soviets. The communist regime were looking on the young people as the future, and therefore they gave us and gave them everything that they could give freely. I lived in two worlds. I lived in the world that was provided to me by the state, which was free education, free sport, free medical expenses, free everything. But at the same time, deep down, I resented the Soviet invasion. We resented Stalin, we resented Lenin, we resented the Marxist-English philosophy that perhaps, were pushed down our throat. We resented studying the Soviet economy for a year, the Soviet geography for a year. The language for 9 years was compulsory, so I studied. So we resented the oppression. I went to the media conference of the Union of Political Prisoners. Here I met Sándor Rácz. During the revolution, he was the head of the Workers' Council. After the revolution was put down, he was imprisoned, but continued to be a key opposition figure in Hungary. All these people here were in some way involved in the revolution. 40 years after, they still hate my grandfather. Engem ugyan 56 után azért büntettek, mert én a tőkést, a kapitalista rendszert akartam visszahozni Magyarországra. Ezért büntettek a Horn Gyulák és a hozzá hasonló hazaárulók. És kérem szépen, mit bebizonyították? Hogy ők hozták vissza a kapitalizmust a kommunista pártkönyvük mögött. És ők lettek maguk a tőkések. Tehát most nekem, magyar munkásnak nem kellene erről beszélni, mert ez a napnál világosabb minden munkás előtt. I had the chance to talk to Mr. Rácz and also to Gergely Pongrác. Mr. Pongrác also took part in the revolution and was one of the most notable leaders of the Corvin Close freedom fighters. Before the interview, I told him I am a relative of Péter Hegedüs. I didn't tell him I'm his grandson. I guess I just didn't have the courage. I found out that Violet Cabrero actually fought under the command of Mr. Pongrác. He asked me if I could take something to her, a medal that she was supposed to be given for her commitment to the revolution. Apparently, only very few people received this medal. The party's highest power came from the political committee. There were 30 members who determined government policy. After 4 years in the Communist Party,
my grandfather became a member of the political committee. Közelebb kerültem a hatalomhoz, nagyon közel kerültem. Akkor adtak egy villalakást. Nem nagy volt a lakás, de nagyon szép volt. Tele rózsával, egy nagy medence volt a kertben. Akkor jött ki a feleségem apáddal a kórházból, akkor szülte. Ott voltál a kórházban? Hát én nem, amikor szült, akkor nem voltam, ezt olyan modern dolognak tartom, akkoriban nem, ezen volt divat. És akkor, amikor megkaptátok ezt a villát, te hogy érezted magad? Hú, most elértem, amit akartam? Hát nagyon rosszul éreztem amiatt, mert tudtam, hogy aki a villa tulajdonosa volt előzőleg, az agyonverték. És akkor egyszer csak ugye két háztartási alkalmazott jött, akkor lett autó, egy őrség, elől-hátul vigyáztak ránk. Úgyhogy a nagyapáddal alig tudtunk beszélgetni, mert beleszóltak ezek a kísérők, hogy mondom, milyen jó idő van, azt mondják, de majd mindjárt esni fog. I'm relieved that the name Péter Hegedüs for many means very little. They say that my grandfather was only a cogwheel of the regime under the control of the two main leaders, Rákosi and Gerő. But I just can't ignore the fact that most of the footage we found shows grandfather sitting right next to these people, the main figures of the regime. He's right there with them, this close to power. I know that I will have to ask him all these questions, but when? Mennyibe kerül? 13. You can get on the train of the communists, but you cannot get off it. It was obvious that there was no getting off. In the so-called show trials, high party officials, as well as ordinary people, were tried and executed in a demonstration of the party's absolute control. This is Károly Lukács. He was only a boy when the revolution broke out, but his 20-year-old cousin, Imre, was actually executed by the regime just before the revolution, and at that time my grandfather was already a member of the political committee. Károly believes that my grandfather might have had something to do with his cousin's execution. He's given me his cousin's execution papers, which I will show my grandfather. Azt mondja, csak 20 éves volt, nem is volt annyi idős, mint én, és kivégezték. Ő nem volt egyedül, 14 éves gyereket halálra ítéltek. Rengeteg volt, aki nem volt 18 éves, és halálra ítélték, a 18 éves születésnapjának azt mondták. Hol van eltemetve? Hol van eltemetve? Lehet, hogy beledarálták a Dunába. Hát mi nem találtuk meg a sírját soha, sehol neki. Hol van eltemetve? A Népköztársaság nevében. Igen, a Népköztársaság nevében, ez nem népköztársaság volt. Ezt csak annak hazudták. Ez a legnagyobb hazugság volt a világon. Kész. It is just so hard to comprehend that hundreds of people were executed for not agreeing with the government. Imre was executed just because he wanted to live in a different country. He was executed while my grandfather was a member of the political committee. Sometimes I feel very insensitive about questioning my grandfather, coming back from Australia to interrogate him like this. But I just need to hear the truth from his mouth. Hú, de szép pedig a város, ezt pedig kár, hogy nem nézed. El is nézek oda. Ott azt mondtam, hogy van az a rakéta, és ott a rakéta. Azt mondtad, nincsen rakéta.
Benne volt olyan csapatban, aki nagyon rossz szerepet játszott ebbe a történetbe, és ez a családunk ennek a terhét el kell viselje. Igaz az, hogy 56 után viszont amit épésszel, illetve úgy látott, hogy meg lehetett tenni, azt megtette, hogy kompenzálja ezt az egész dolgot, és ez le a kalappal előtte. De én saját életemben, és te is többé-kevésbé vinni fogjuk ezt a terhet magunkkal. Amikor te vezetőség tagja lettél, akkor behoztak nektek papírokat, dokumentumokat, hogy ezt alá kell írni, és ezt az embert most ki fogjuk végezni? Nem. De semmiféle ilyen jogom nekem nem volt. A rendszer olyan volt, hogy a bíróság mondta ki az ítéletet, és akkor kegyelmet lehetett kérni, a kegyelmet Dobi adta az elnök. A Dobinak meg kellett kérdezni a Rákosi véleményét. Minden egyes kivégzés esetében. Tehát még egy 20 éves srácnak, aki ki akar... Bárkit, ha kegyelmet kért. Ha nem kér kegyelmet, akkor nem. Akkor neked nem volt semmi között se volt? Semmi, az égvilágon. Később igen. Amikor miniszterelnök lettem, 55-ben, akkor Dobi volt szintén még az elnök, akkor Dobi akkor adott kegyelmet, ha Gerő is és én is javasoltuk. Én, mint miniszterelnök, nekem meg kellett kérdezni engem. Az én időmben 2 kivégzés volt. Ennyi? Nem volt több, mint 2? Nem volt több. Hogy? Hát annyi volt azelőtt, most meg már csak 2 volt? Ez egy nagyon érdekes dolog. 53 tavaszán meghalt Sztalin. Hirtelen minden megváltozott. Tehát miután Sztálin meghalt, akkor irányvonalváltás következett be, és ezért szűntek meg a koncepciós perek? Igen. Van még egy dolog, amit hoztam egy-két dokumentumot, amit kaptam a egy ismerőstől, és őt 1952-ben végezték ki itt Magyarországon, és egyszerűen fogták és kivégezték. Akkor én mezőgazdaságban voltam. Én ettől messze voltam, ettől az egész ügytől. Felolvasom neki egy-két részt, ha akarod, ez elég fura dolgokat írnak róla szegényről. A vádlott értelmiségi családból származik. Apja nyugdíjas, felsőbíró. A vádlott gimnáziumi érettségit tett Szegeden, majd Budapesten az Agrártudományi Egyetemre iratkozott be. Azért ítélték halálra, mert elment Jugoszláviába, és azt állították, hogy a jugoszlávok visszadobták kémként. Szóval mint kémet ítélték halálra. Kegyelmet kért? Nem kapta meg. Nem kapta meg. Tehát ez a Dobihoz jutott. Ez a Dobihoz. És a Rákos is tudott. Igen. Rákosi tudta nyilván. 20 éves gyereket miért elítélni. De azért jó érzés, hogy te ezekről nem tudtál. Tessék? Jó érzés, hogy ezekről te nem tudtál. Jó, nem tudtam ilyeneket, igen. És milyen érzés, hogy abban a rendszerben voltál, amikor ilyen dolgok történtek vele? Ez 52. Tehát igen, de hát abban a rendszernek egy hatalmi fokán voltál. Hogy 53 ugye a következő év. Te felelősséget érzel ezért a koncepciós perekért? Ezért például? Persze, hogy érzek. Hát azért legalábbis, hogy nem tudtam keményebben fölépni ellene. De van lelkiismeret-furdalásod? Nem, olyan nincsen, hogy valakinek is kárt tettem volna. Tehát, hogy most még csak az 50-es évek nem vallottam senki ellen. Mindent elkentem tulajdonképpen. So are you worried? No, I'm just stressed out. A parlamentben megkezdődött az országgyűlés ülésszaka, ahol megválasztották a minisztertanács új elnökét. Hegedüs András, a minisztertanács elnöke beszédében ezeket mondotta. A Magyar Népköztársaság kormánya egész tevékenysége arra fog irányulni, hogy a munkásosztály hatalmát, népi hatalmunkat továbbfejlessze. Az ő miniszterelnöksége előtt ő olyan funkciót töltött be a kommunista pártba, ami meghatározó volt. Nem lesz valakiből, egy egyszerű emberből másnap miniszterelnök. Előtte, mielőtt az utolsó fokra ért volna, akkor naponta tucatjával végezték ki az embereket. Tehát ő tehet úgy, mint Pilátus, hogy mosom kezeimet. Hát moshatja is, mert véres.
I think my grandfather is becoming uncomfortable with my inquiries. Maga is kihasználtam a miniszteri kocsit? Gondolod, hogy utána futottam? Jó. Akkor maga Nagyon szeretem. Milyen? Kémkedett. Maga ott a apu beépített emberre, nem? Mi? Apuzni? Nem is hajlandó meghallgatni most. Megeszem ezt a... Egyébként nem mond nekünk semmit érted, amíg a kamera rajta van, mert nem akar mondani. Nem, apuzni? Nem nyilatkozik. Finom volt ez a izé, nem kell. Legalább most beszélgetünk. És nem akartad volna, hogy Magyarország független legyen? Hülyék teljesen nem voltunk. Tehát hülyék lettünk volna, ha akartuk volna. De miért nem lett volna reális? Hát azért nem lehetett, mert itt volt a szovjet hadsereg. Milyen érzés lehetett az, hogy ott azt mondják nektek, hogy most... Rossz érzés volt, de reálisak voltunk. Nem Magyarország szabadította fel Magyarországot. És te neked nem volt ez egy álmod, hogy független legyünk? Hát dehogy nem. De csak álom volt. És nem volt realitás. Hát nem akartam a magyar népet újra egy esztelen háborúba bevinni. Kitört a forradalom, hát... Igen, kitört a forradalom, de a forradalmat leverték a szovjet hadosztályok, és tudtam, hogy le fogják verni. Mert semmi kedvem nem volt, hogy a magyar vért áldozzak föl egy olyan szabadságért, amit tulajdonképpen nem tudunk kivívni. Tehát függetlenség azért fontosabb, mint hány áldozat van, nem gondolod? Nem gondolom, egyáltalán nem gondolom. Hogy 1 millió ember feláldozunk egy látszat függetlenséget, mi az, hogy függetlenség? Hogy egy bürokrácia uralkodik, egy király uralkodik. Hát legalább nem végeznek ki embereket, nem végeznek ki annyi embert. Miért nem végeznek ki? Királyok nem végeznek ki embert. Nem azt mondom, hogy királyság lett volna Magyarországon. Nem tudom, mi lett volna. A történelemben így nem szabad gondolkozni. Történelemben realitások döntenek, és nem nagy szavak. Nagy szavak azok megmaradnak a kávéházi szinteken. És a tettek? Tessék? A tettek, a hősi tettek, a mártírkodás? Hát a tettek nem sokat jelentenek. A tettek, főleg azért nem, mert a tettek legtöbbször nem azt az ember sújtják, aki teszi, hanem akit magával ránt. Szegény bújdosó legény. Rájöttem, hogy nem hiszem, hogy meg fogom tudni hosszabbítani a maradásomat itt Magyarországon. Miért? Mert nekem meg kell csinálnom ezt a filmet decemberre, és hogyha nem megyek vissza minél hamarabb, akkor nem tudom elkezdeni minél hamarabb, és akkor nem tudom befejezni minél hamarabb. Mikor lesz vissza? Decemberben megpróbálom. Mert akkor Dorka is, meg a Barka is. Egyszerre. Hát szerintem hármaszt van. Hegedűs sörkére. Vegyünk egy zsidó asszonyt, aki átélte Auschwitz minden borzalmát, fele családját elveszítette, megkínozták kegyetlenül. Egy riporter megkérdezné tőle, hogy mit mondana Hitlernek, ha vele szemben ülne. Erre a kérdésre legyen szíves, próbálja meg választ adni nekem. Tulajdonképpen mi történt az önök szempontjából? Hitler, mit tenne egy zsidó asszony, ha Hitlerrel szembesítenék? Igen. Értem őt, én értem őt. Pártunk a Magyar Dolgozók Pártja iránymutatását követve minden megtesz azért, hogy a szocializmus felépítése, országunk felemelkedése meggyorsuljon. Ideges akkor lettem, amikor
Már a minisztertanácsi ülés után a szobám, minisztertanács elnöki szobája ablakából láttam a Margititon átözönlő tömeget, és láttam, hogy a vörös csillagot kiszedik az zászlókból, és valami furcsa átalakulás ment végbe. A nép fölkelt tulajdonképpen ellenünk, azt éreztem. Maga rokona 56-ban a forradalom ideje alatt aljasságokat is elkövetett, hazudott a magyar nép rovására, és ezt jóvá nem teheti semmiféle módon. Ti kiadtátok a parancsot a tüntető egyetemi diákok elleni gyilkos sortűzre adtátok ki a parancsot. Mi? Egy sortűzre. Ez igaz? Nem, egyáltalán kijárási tilalmat rendeltem, mert nem sortüzet. Sortűző szó se volt. Ki rendelte a sortüzet? Volt egy katonai bizottság, amelyiknek átadtuk, a teljes tájhatalmat adtuk. Kilőtt először. The state police, AVO, intervened to stop demonstrations, and heavy fighting broke out. Soviet leadership urged the Hungarian government to act against the so-called counter-revolutionary groups. Following this, my grandfather signed a document that called in the Soviet troops to put down the revolution. Alá kellett írnom. Úgy gondolkoztam, hogy talán ez életeket ment meg. Oroszokat nem én hívtam be, oroszok bent voltak Magyarországon. Én csak utólag adtam egy levelet. Ha valaki egy magyar ember, akkor egy ilyen dokumentumot, pláne ha nem ő csinálta, nem ír alá. Ezzel az aláírással hitelesítette az orosok bejövetelét. A fegyveres fölkelést, tudod, nem tartom értelmes dolognak. Pongrác 13 éves gyerekeket tankok ellen küldött. Őrült volt. Nem lehetett elzavarni őket. Egy 13 éves gyerek, akit rengetegszer zavartunk haza, kettőt fordult, és megint oda került valamelyik körúti autó. Szóval nem tudok egyetérteni azzal, hogy valaki 13 éves gyerekeket tankokkal szembeállít. Nemzetnek a szabadsága, a függetlensége, az önrendelkezése a legfontosabb a világon. Nem szabad az embereket eszmékért, semmiféle eszméért nem szabad életeket feláldozni. As the fighting continued and the situation worsened, my grandfather resigned as prime minister and with his family fled the country to Moscow. The more liberal communist Imre Nagy became the new prime minister. Csak elkezdtem csomagolni. Ugye András, amikor Kínában volt, akkor nagyon sok szép ilyen holmit kapott. Gőzöm nem volt, hogy minden ott maradt. És nincs részvéted azokhoz a magyarokhoz, akik ott haltak meg az utcákon? Dehogy nem, de részvétel van azok iránt is, akik a másik oldalon haltak meg. The new prime minister, Imre Nagy, negotiated that all Soviet troops be withdrawn from Hungary. The Soviets agreed under the condition that Hungary would still remain a part of the Soviet bloc. However, Imre Nagy declared Hungary's independence and introduced democratic reforms. The Soviet response came in the early hours of November the 4th, when 17 full Soviet army divisions, supported by the Air Force, marched into Hungary. Itt vannak a magyarok együtt, akkor csinálunk egy független Magyarországot, érted? És azt kellett volna... Az Jó. Mi? Jó, hát ez rendben van, ez a véleményed. Csak ez egyszerűen olyan naivitás, hogy egyszerűen világra szóló naivitásnak tartom én. Igen, nem, igen? Nem naivitásnak tartom, nem hogy egyetérteni,
Nem az a probléma, hogy a naivitással egyetért az ember, csak csodálkozik rajta. In the reprisal and terror following the suppression of the revolution, Imre Nagy was executed along with some of his associates and hundreds of other freedom fighters. After 2 years, my grandfather was invited back to an important position in the Communist Party. He refused, because following Stalin's death, he reassessed what Soviet communism stood for. Ironically, he later emerged as an important figure of the opposition. Despite the risk of prosecution, he openly criticized the system about the need for reform and helped pioneer the underground opposition movement. This later led to the end of communism in Hungary. Jó. Hányat szedsz ebből? Melyikből? Ebből a doxycylinből. 2 naponta. Most ideges vagyok? Ezek nagyon személyes dolgok, és nagyon nehéz róluk beszélni, és nagyon nehéz megfogalmazni. 4 éves voltam, amikor miniszterelnök lett. Akkor, amikor igazán felnőtté kezdtem válni, akkor ő már ellenzéki volt. Tehát az én tudatos életem nagy részében ő nem az 50-es évek miniszterelnöke volt, hanem egy ilyen kritikai ellenzéki volt, és ebbe a légkörbe is nőttünk föl. Mi ez? Mondja, mit kérdeztél? Az a bot, ami visszatér, ha eldobják? Nem. Ez az aboriginál, mint egy furúja. Ez egy aboriginál hangszer. Hangszer. Úgy kell csinálni, hogy belefújni, az én nem tudom rendesen sajnos, de így. Nem tudom. Szerintem ez egy nagyon érdekes. Most nem vagy fáradt, túl fáradt? Tessék? Most nem vagy túl fáradt, mondom. Nem vagyok. Nagyon fáradt. Nézd, nehéz igazságosnak lenni egy ilyen történelmi szituációban. Hát lehetetlen szerintem. Igen. Én például nekem, én nem... Igen. We left on good terms. I've never been this close to him. When I came back 10 weeks ago, I thought that the whole world will open up for me. I had this really naive expectation that my grandfather is going to tell me everything I want to know. I'm not disappointed, because I had the chance to learn about both sides and about the undisputed truth in both of them. In a way, I'm just happy that this is as much as I got to learn of those times, and no more. Jó, köszönöm szépen. Nagyon szép. Köszönöm szépen, Péter. Thank you. I really appreciate it. Which was for freedom and country. Ez volt a lényeg. Aha, tehát akkor... Jó. Kedves hölgyem, azt hiszem nagyon téved, amikor Hitlerrel hasonlít össze. Amikor 44-ben Hitler és újdonsült öngyilkosok lettek Berlinben, akkor én bíróság előtt álltam antifasiszta és háború ellenes tevékenységemért. Nem utolsó sorban azért, mert kiálltam 2 veszélyesített technikum, a zsidó és a cigány mellett. A miniszterelnökségem idején minden szomszédos ország ellenkezése ellenére megszüntettem szinte önkényes határozattal műszaki határzárat. Ennek köszönhető, hogy 56-ban több 10 000 ember tudott a zöld határon átjutni Magyarország határán és külföldre menekülni. Talán ön is ennek a rendeletnek a segítségével került ki Ausztráliába, nem tudom. Több más olyan döntés volt, ami szintén könnyített a nép helyzetén. De nem elégséges. Ezt én nyilvánosságra hoztam, 1 percig nem tagadtam, nem akarom még egyszer ezt megismételni. Önnek minden jót kívánok.
My favorite story about my grandfather was the one when in World War II he jumped off the moving train trying to escape from the Nazis. I asked him to tell me that story again. We were looked inside the train wagons. Police wagons were in front of us. The train speed up by time I got to jump. I escaped. Vége? Igen. Nincs több.